Sziasztok, én Trild vagyok, Én pedig Minalit. és elkezdjük a Skyblockot. Ez nem a 2.1-es verzió, igen, nem 2.1-es verzió, hanem az 1.1-es, ami azt jelenti, hogy nem kell oda elmenni távolra, hanem már minden itt van nekünk kéznél. És akkor ugye kezdjük is. Hát akkor gondolom megépítem először a cobblestone generátort. Addig én Buzsót, pedig levágom a fát. azért ne az összeset, de ja, Hát, szerzek facsemetét. jó. Ups, egy kis lag, nem baj. Uff, egy. Itt a homok is. Ja, szedd ki, azt majd pótolt ki egy földet, de ne lök ki le, mert akkor sikítok. Hány blokk alacsony? Ez is 3. milyen mély? 3? Ja, úgyhogy az alá, azt már ne ásd ki, mert az... Akkor lássak. Ja. Hopp, ott a láva. Jaj! Basszus, majdnem leestem. Kiteszem ezeket a cuccokat, te hallod, még jobb lesz. Te jó, kicsit. Kicsit? Szűk a világ neked? Haha. Nem kéne inkább kivágni a fát? Hát, Basszus, meghalok. Lökjél már bele. hűzd le magad, Pali. Lehűtöttem. Tényleg, de jó ötlet. Kezdj, én... Nyugi, csak én vagyok. Az Isten el nem akar adni megint facsemetét. Hát akkor... nem érdekel még egy... Hopp. Szóval... Addig van 3 homokunk. Meg még van bent a chestbe is egy pár. Hát, Ja, úgy. igen. Ja, mert... Igen. Hülye vagy! Nekem is le kell hűteni vele. Pont a lávában van ám a... Spawn. Ja. Like a boss. Ugye kedves nézőknek azért így elmondanám, hogy elnézést kérek az esetleges laggokért, de hát nem túl erős a gépem, ugye amivel videót veszünk, ezért hát igen, sajnos sem. Az FPS laggom van igazából a videózás miatt, de ez hamarosan már nem fogjátok nagyon érezni. Te Zsolti? Ha? Ha nem esik facsemet, akkor mennyire fogunk sírni? Esett! Ott volt egy. Picsába. Utána ugrottam. Jó, még egy! Ha? Nincs meg? Nem akart lenni. Nincs. Picsába. Szépen szólva. Vere. Fuck. Hát akkor... Egy facsemete. Sajnáljuk, de hát... Hát amúgy, amikor néztem a Skyblockos videókat, általában mindig volt, amikor néha kellett daddolni valamit. Mindig addolnak, úgyhogy... Ja, akkor leteszem az egy facsemetét, de hova tegyem le? Hát szerintem... Várj, nézd, ide. Oda. Ne oda. Te jó ég, laggol egy kicsit a szerver. Na bakker.
Na, akkor ő bányász. Szedsz követ? Mennyi fa van nálad? Nálam? 4. 4 tudod. De. Na, így lerakjuk a craftable-t. Ops, lehet egy kicsit hangos volt így az egész. Akkor csinálok bot. És egy facsákányt. Igen. Ne. Vonal. Tessék, itt van ez. És akkor 64, amíg el nem fogy, addig meg ne állj. Mérges leszek. Hihi. De csinálni kéne valamit. Nézd, segítek, kiütök alattad egy blokkot. Így király, nem? Aha. Jaj! Várjál. Oké. Várok. Lehet, csinálhatod? Jaj. Nem akarom kimenni. Akkor mi van még? Jég. Gomba. Amúgy ez a cobblestone generátor valamilyen bug, vagy mi az? Nem. Tudod, amikor Szerón is például bányászunk, tudod, amikor láva, folyó lávára rántod a vizet, abban is cobblestone lesz. Amúgy ilyen bugok nincsenek igazából. Hú, basszus. Már nem lett alatta? Nem tudom. Úgy látom, hogy nem. Akkor minden akkor rakd be a chestbe, jó? Annál kisebb az esélyre. Ja. Csinálok egy kemencét. Ó, Mi van? elég. Jaj! Egy kemence. Hát tudod, hogy mit akarok csinálni ezen a mappen? Ó, basszus. Mit? Mögötted van egy kemence, az üsd már ki, létszik, mert nem akarom, hogy kárba vesszem. Akkor... állj rá. Ja, Üssed. jó. Köszi. Nincs mit. Upszá! Pécsbe majdnem. Öde, nesze. Hihi, leprivátoljam. Már pazarold a fát. Viszont egyetlen egy homokot el fogok pazarolni. Mire? Égetek. Minek? Üvegnek, és akkor lesz világításunk, amíg nem lesz fákja. Ja, értem. Ráteszem a cobblestone generátorra. És ott a lávára inkább. Szóval is volt olyan rossz ötlet. Üveg! De hogyha lelöksz, akkor sikítok. Nem állt szándékomba. Hihi. Na? Na, és egy mennyivel barátságosabb így. De állunk a sötétbe. Ugye? Mennyi kő van? Hát... Várjál. Ennyi volt. Na hát így 23. Akkor azt el is csórom, oké? Oké. Hármat be... Nem, majd a bányászom magadnak. Mindjárt megmurdél a facsákány. Én csináltam magamnak egy követ. Én Mit? csináltam magamnak egy kőcsákányt. Ne lök le, kérlek, jó. Ne ijeszgessé. Meg sem mozdultam. Amúgy ez a googoló póz egy kicsit olyan pottyantós jellegű. Neked is megy ilyen zene? Á? Én kikapcsoltam. Már régen nem mutattam. Ez is olyan
Ez egy notchféle újítás, mint az eső például. Semmi értelme, és elmélet általában csak arra van, hogy idegesítsem. Amúgy ja. Meg az esőtől általában be is szoktam laggolni, szóval ilyen bosszantó. Nem ezt mondom. Eddig egymás után 2. Cobblestone elég lett. Jó, Na mi? bakker. Mi az? Hát... Hogy itt ez az üveg, és nincsen kedvem még egy üveget elpazarolni, úgyhogy... Ez a generátor, ez most itt marad. Hát... Felőlem engem nem zavar. De engem igen. Már Mert körbe föld van, és az nekünk nagyon kéne. hú, nem is mondta hülyeséget. Nem szoktam. Általában. Mennyi cobblestone van most nálad? Hát... 4, és még a chestbe is van 0. Akkor dob meg. Köszi. Akkor most álljunk meg egy kicsit. Vedd már, ki kell onnan venni a lávát. Gödör. Basszus. Bocs, elvettem a világítást. Akkor most berakom a vödrő, lávás vödröt, így. És akkor rakjuk itt körbe cobblestone-nal, vagyis cseréljük ki cobblestone. Anyukád. Ó, elmosta a Na, facsemet. ne! Hova tűnt? Megvan. Jaj! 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 Ne szar. Anyukádat. Mikor csinálod majd meg az alsó szintet? Most nem csinálok alsó szint. Mit Hogy nyert? vagy? Néztem, igazából csak Cavalryék alkalmazták ezt a technikát, de hát ők vágod. Ők már veteránnak számítanak. Amúgy tudod, hogy létezik mutáns víz? A Minecraftban? Hát így most nem tudom, mire gondolsz. A mutáns víz. Basszus, leesett. Na ez a mutáns víz. Amikor így nem folyik el. Hát ez ilyen fura. Ez ilyen... Oké. Hú. Na szerintem akkor... Hát ennek a videónak vége. A következő videóig szerintem bányászunk egy kis sőt, szerintem csak követ bányászunk, meg kicsit bővítem a területet. A farmok építését, azzal megvárunk. Úgyhogy akkor a következő részig, sziasztok! Sziasztok!